már Romain Grosjean kiesett. A másik Lotusszal be tudja jönni. Igen, szeretné ezt Nico Hülkenberg most a 10. helyen. Sebastian Vettel közben fut egy 1.16.577-et, és az utolsó körében jár a monakói nagy díj. Tényleg nagyon kikerülte a Stahuklit Nico Rosberg, akinek már csak néhány méterre van hátra, hogy pontosan 30 évvel azután, hogy édesapja, a 82-es világbajnok finn Keke Rosberg megnyerte a Forma 1-es monakói nagydíjat, most ő is megismételje ezt a fantasztikus teljesítményt. Egészen különleges helyen van a pilóták vitrínjeiben a monakói nagydíjgyőzelem. És Nico Rosberg pályafutása második futamgyőzelmét arathatja mindössze. Sebastian, we know the score, don't take any risks. Alright, that's enough. He's not getting any more points for that. Elég lesz ezért. Elég lesz ebből, mondják Sebastian Vettelnek, nem kapunk azért több pontot, hogy megfutod a verseny leggyorsabb körét. Van ugye egyébként olyan versenysorozat, de most ne Vettellel foglalkozzunk, hanem a képen látható Nico Rosberggel, aki tehát pályafutása második futamgyőzelmét aratva